in strife, but they're all still going otherwise. So 61 minus 6, 55 cars still in the 61st edition of the Rolex 24 at Daytona. Casting my mind back to when I started watching this race, if you got to half distance with half the cars, you were doing well, half the cars running, let alone competitively. But here we are with 6 down out of this bumper 61 car. Sorry, it's the 61st year of the race. Yeah, 61 cars. Yeah, of course it was. Yes, I always found right. that an easy way to remember it. And then tripped myself up. Although, unfortunately, the 60th edition also had 61 cars, so that didn't quite synchronise as well. But 2023, I like it. We will go with that, and I think at this fitting moment, as the fresh batch, the fresh brew from Sacred Coffee arrives in the studio, we're with you for a fair while yet, so just hang in there with us. And thank you very much for Kerry, who's just arrived to produce and brought gifts, but which can't eat them because we're on air, but they look very nice for afterwards. A bit of shortbread and millionaire variety as well. Excellent. Yeah, great to look at over the other side of the desk at 3 minutes past 3 in the morning. Just about staying awake because this race is entirely engaging, and it has been really from the off, because it was always going to be fascinating to see how the brand new GTP cars would get on. Wayne Taylor Racing quoted with Joe many hours ago now as to saying he was surprised they got past about the 3-hour marker without most of them being either on pit road or behind the wall. So limited testing, although I think pretty much all the manufacturers have managed at least a 24-hour race. It might have been a 12 and a 12 with a rest in between, but you know, not to put the kibosh on things, and you just watch now, there'll be a flurry of GTP cars heading behind the wall. But actually, from a reliability perspective, I think that the approach has been right in that they don't necessarily wring their necks from the off. You know, you go at a metered pace initially through the daylight hours, get to the night time, get beyond midnight, and then you can really start to just inch your way further on that delta, and it could get very spicy in the closing hours. How much do you hold back? The eternal question, and of course in the last decade, you can normally in a top race not hold a thing back, but when you've got a brand new car, you can test as much as you like, but still that element about being out in a race and the curveballs and the stop-start nature of the periods, you can't predict if you're doing regular testing, right, unless your team chief goes, right, 23 laps, we're going to throw a caution. Yeah. You know, yes. Otherwise you pound around, you do your 31 laps. But yes, hold on, in the caution we had, who was it, came in from, it was Alex Lynn after, was it 33, 34 laps? They got a couple more than they would normally do because of the caution period. These things you have to be on top of, and there's no experience like experience, and it really is something to gain. But here we are, Helio Castroneves leading the race at the moment. Number 60, Meyershank Racing with Curb, Agajanian, Acura looking very, very good. Every time Johnny and I have looked at it through since the start of the race, the pace has been there, but what the race has revealed, the fuel economy has been there too. Combine those, you need one other element, you've got the Holy Trinity. But anyhow, those are very, very valuable things to have. And 16.7 seconds is the advantage over Nick Tandy's number 6 Porsche Penske Motorsport entry. That's one of the two. If you've been away, that's fine, you're back now with us, but the sister car, number 7, unfortunately lost about 20 laps. It's about 16 laps down, but all they can do is pile around, keep on going. That second car just been handed over to Fiazza from Mike Tristan, and just see what they can learn, because it's going to take under strike for them to get anywhere near the front. Just for reference, up to 15th place overall. Couple of changes in GT now, with new leaders in Pro and in non-Pro, if you like, GT Daytona straight. With Daniel Juncadella, having said that he was staying at the wheel of the 79, he's now taken the lead from those two Aston Martins that pitted after him. It was a 34-lap stint for the 79 WeatherTech Racing Mercedes. Philip Ellis now at the head of the GT Daytona field in the Winward Racing 57 Mercedes. So it's AMG GT3 from AMG GT3, and then 3 Aston Martins stacked up behind them. I don't know whether we ever mentioned that Marco Sorensen did get out of the 27 Heart of Racing Aston Martin to be replaced by Roman De Angelis, and Pittard and De Angelis are now still nose to tail, only separated by a couple of seconds there. Spencer Pumpelly in 3rd position in the 3rd of those Aston Martins, car 44, which is, remind me, 44,
the Magnus Racing Aston Martin for Pumpelly, Bruce. If ever you follow, and I hope you will do, the various teams, your favourite teams, but cover all if you can, on Twitter, Magnus Racing, they are just so entertaining. There's a shot of the driver in a pit box isn't really exciting in its own right. Yes, you get to see who they are, but there's always a funny comment, and I just love the humour that Magnus Racing have brought to the racing scene. They go at it hard, but you know, they really do just a great job on the social media side. And they're Aston Martin, John Potter, Andy Lally, Spencer Pumpelly and Nicky Team, Flexbox sponsorship, really crisp looking car. But again, you know, the teams know they've got to work hard on the track, very hard on the track, but the off-track scene, and there's something special about endurance racing fans around the world, because they've got a lot of meat to get their teeth stuck into, haven't they? They've got a lot to watch, but put humour in as well, make them feel part of the equation, and I think that's what Magnus Racing does to a level beyond everybody else. I just think they're great, because we all know the days are long, the nights feel longer, but you need something just to keep you entertained. And again, social media, every team does it in a different way, and I think a lot of teams in the paddock, and particularly now we've got the manufacturers coming in at the very top end, you know, they provide other colours to just add to the whole show. So well done to Magnus Racing. Livening up very nicely on the back straight now at the sharp end of LMP2. That's the gap between Nicholas Nielsen and Joop van Uitert. And in fact, the Dane, I reckon, has just got by the Dutchman on this lap, because lap 426 for the LMP2 cars was headed by van Uitert. But across the line, Nicholas Nielsen now in front in the AF Corsa run, 88 Orica 07, ahead of the 35 TDS racing car. So where did the pass actually take place? Coming up onto the speedway, the main speedway itself from the infield, and that's where Nicholas Nielsen got the overlap, or the underlap more accurately, at speedway turn 1 on Joop van Uitert. Just a lack of torque or grip perhaps coming off the infield. As I've said, that's a tricky corner, but Joop van Uitert wasn't going to take that lying down, as the front brake discs really glow red hot, and he tried to get back underneath Nicholas Nielsen into the Le Mans chicane. Johnny, you've watched Joop van Uitert since the outset of his career. He's not someone who ever gives up. He's a robust racer, but he just was slightly delayed by a GT car, couldn't get the power down quite right, and the chasing Nicholas Nielsen just knew where to do so, got the extra few miles an hour onto the banking and really made it work. Took the high side around the GT car, whereas Joop van Uitert had to take the low side. But Nicholas Nielsen, another driver whose career is just on such an upward trend. He was a Ferrari Challenge racer extraordinaire when he was, I believe, 14 years old. I exaggerate for effect, but certainly very quickly got onto the books of the top teams under Ferrari's wing. And you know what? For a young racer growing up, they get to race a Ferrari, which is great fun, the Ferrari Challenge, but then suddenly, hold on, Ferrari are coming in to the top level of sports car racing. Yeah. Ooh, life is good if you get your timing right. That's a very good point. And yeah, it is about being patient, I suppose, taking the opportunities where they crop up. And now, you know, that is all paying off with Ferrari, as you say, making strides into the World Endurance Championship. Pit stops for the 52, which is the third placed LMP2 car. This is Paul-Luc Chatin coming in the Wins liveried P2 car. Gosh, that's been a blink since it was last in, because Joe went and interviewed Alex Quinn. Anyhow, is that all normal? It looks completely normal as a pit stop. I suppose time flies when you're having fun. We're not sure this one is scheduled. Yeah, Joe's just shouted up from the pits. Is that the case? But look at it. It just looks like a standard stop at the moment. Just getting out the notes done. Well, I reckon, Joe, that was a 27-lap stint, which is a pretty bang on the money for LMP2. Yeah, just, you know what, they come around so quickly, the LMP2 stops, and you like me as well. I was thinking, oh, he's back in with a problem. No, he's done 27 laps. On saying that, yeah, fueling's done, and now he's out, so fuel only, and there was some sort of that looks like a pressurized air system. That was a little bit of tyre pressure adjustment going on the tyres as well. I think just the front tyres. So they brought out a pressurized air bottle, which is kind of like a little portable thing, not the huge things that we see. And we see a little bit of air being pumped into the tyre rather than being bled out. So it was fuel only and a bit of tyre pressure adjustment. Thank you for that. No time
to swap Paul-Luc Chatin out, though, because that will be the first of at least a double stint, I would think, for the Frenchman. Alex Quinn still the fastest driver, though, to have driven that car, and indeed holds on to the fastest lap of the race in LMP2 with a 1:39.205 for the Cornishman. Just been taking a look at the times, Johnny. Okay, we've commented that, of course, every lap could be slightly interrupted by a slower runner if you're in a GTD car. But the number 60, Meyershank Racing Acura, leading the race by best part of 18 seconds over Nick Tandy's Porsche, just lap after lap through the 1:37. Sister car, well, not the sister car, an Acura number 10, which is from Konica Minolta Acura, which is Wayne WTR Andretti Autosport combination. That also can do the 1:37s, but the rivals are not managing that sort of pace. So this is just a little bit of interest. But if you're a fan of the Konica car, number 10, it's down in 7. It's 3 laps in arrears. It's had its problems, but the pace is there. We've got time on the clock. We've got 10.5 hours or near enough remaining in this race for them to see if they can get it back. But for Helio Castro Neves leading the way for Meyershank Racing, what a couple of years they've had. Yeah, it's one thing winning the Daytona 24 hours, but to bang in an Indianapolis 500 thing, that's showing off, isn't it? Victory in both. Quite extraordinary. On an Andretti theme, I'm afraid I've got to bring you some bad news and a need to bring out the black marker pen of doom, because we've not only got the 6 retirements, we now have to add to that the 36 Andretti Autosports entry. Dakota Dickerson was the last to drive the number 36 LMP3 car. That's the Rasmus Lind, Gabi Chavish and Jarrett Andretti car. But the 36 now with the red background on my timing screen, that is another retirement, unfortunately, after 371 laps. I make that 7 now officially out of the race, Bruce. A real shame. It's always a shame to lose any runners in the race, but actually, when I was dipping in and out of the races, or coming towards the studio, and in the opening half of the race, effectively, it was going well in class in LMP3. It's not the largest class of all 9 runners in it, but obviously now not 9 runners. So for Andretti Autosport, they'll have to focus their attention, all their love, on their combination. The number 10 car, the Konica Minolta car, of course, has got their share there with Wayne Taylor Racing. Yeah. There have been some difficulties with LMP3 engines and then possibly drivetrain related problems through the week, actually. LMP3s rarely do a race of this length, of course. They're more familiar with 4-hour, occasionally, I suppose, 6-hour races, but they've principally been built not to race at Le Mans. Well, they do race on the support package, which are 55-minute races in the road to Le Mans, and LMP3 regularly racing in, for example, the European Le Mans Series, which are 4-hour races. Much rarer to have to extend their performance across a twice-around-the-clock event. I realise this is now the 2nd season of LMP3 in the IMSA WeatherTech Sports Car Championship, so, you know, some extending of their scope to do a long race such as this has been done for the last 12 months, but clearly not all going so well in those all Nissan-powered cars, the 5.6-litre power plant these days, all V8 and sound glorious, but you've got to keep them running. I suppose you've got to treat them with respect, particularly in the first half of the race. We are well over that marker now at 3:15 in the morning. It was a 1:40 start yesterday afternoon, so that is 10 hours and 25 minutes still to go. It's the 61st edition of the Rolex 24 at Daytona. You're tuned to RS2 IMSA Radio with Joe Bradley in the pits, Bruce Jones and Johnny Palmer in the main Radio Show Limited broadcast centre. And remember that every WeatherTech Sports Car Championship race is live flag to flag on RS2 in the United States this year, as has been the case for so many seasons now. And it's uninterrupted in vision outside of the US on the world feed. If you go to the IMSARadio.com address, so IMSARadio.com website, and then once that loads, click on the live video tab, which is top left-ish. That will take you through to a further page where you can click on the live feed as long as you're not in America, and that is not to geo-blocked for you to access coverage in both sound and vision with our commentary perfectly synced. Otherwise, if you're
actually at the World Centre of Racing. We're on 107.9 FM and around America on Sirius XM 207 to get that frequency right. I think I might have had a slight misspeak earlier on, but 207 on Sirius XM to get us loud and clear around the US. There's only a bit of creeping inflation. That's fine. We're now back true to the market. The market Indeed moving so. all the time. And in fairness, that is exactly the case with sports car racing. We've been following it long enough, and as fans first, and then of course people working in the sport, just see it does have ebbs and flows, but we're very much about to crest a fantastic wave. I cannot reiterate how exciting it is to have all the top manufacturers coming to play. And wait, give it another year, 2024, and then the scene is just going to be absolutely phenomenal. And of course, all the manufacturers doing it in a different way. Porsche very happy to go the customer car route that served them so well through Group C, and again for the World Endurance Championship to see some of the top names coming in with top sponsors. I mean, Motorsport with their Porsche, with Hertz rental car livery. You know, these are blue chip days. And I think also looking at Formula One, suddenly the Ford logo is being bandied around again. And to me, all sport. My father worked for Ford in the 60s and 70s and 80s. If it didn't have Ford in it, something was slightly wrong. So you know, again, it would be great to see where that goes. And it's all about different forms of racing. Well, let's go down to the pits, because Joe thinks he has something that might be nothing, but it might be something, Joe. What is it? It might be my imaginative mind here. So I've got looking. It is 3:15 in the morning, so your mind gets very imaginative at these times. Yeah, very true. I could be delusional here, but I've got looking for Mike Chang to just have a chat about, you know, the issues that, you know, we're hearing about the number 60 and what exactly they are. And he's not there. He's gone out the back. I've gone next door to Wayne Taylor, and he's out the back too. Now, the thing about these two teams, these two Acuras, they share the same motor, don't they? And Wayne Taylor very rarely gets off his porch, off his. So it might be nothing if he's perched. That's the word. It might be nothing. Just wondering. Is that my inquisitive mind thinking too much into it? You used to be a police officer, I'm remembering now, so yeah, always open to the scope of something happening. Remember, the 10 has had its difficulties as well during the last pit stop, well, not the last pit stop, but the pit stop under caution. That car had to go behind the wall, and there's, I forget now the exact issue with it, but it's losing fluids very, very slightly that they're having to top up. Darting to the inside there of the Le Mans chicane. That was a place change, wasn't it? Pipo Derani was closing in on Sebastian Bourdais. The two caddies there, well, we've got three caddies together on the timing screen, but they were very tight indeed into the braking area of the Le Mans chicane, and Derani leaps ahead, Bruce. Good move. One of those things where you're looking, you're thinking the race is settling down, and then suddenly out of nowhere, but also in a place where if you got it slightly wrong, could have had quite a few ramifications. But Pipo as well, haven't totted up how many races he's done at Daytona, but just thought, hey, seize the moment. So he moved ahead of the second of the Cadillacs there. That's a 0-1 car, so it's now Alex Lynn, Pipo Derani, and Sebastian Bourdais. That's third, fourth, and fifth. But still, Elio Castroneves leading by the best part of 20 seconds in the Maya Shank car. Now, the question that we had, it was just before Joe went into the pits. Nick Damon was still down there, and they were watching the number 10 car off the screens, because it went to the behind the pit wall. And before Philippe Albuquerque took it over, they were inserting fluids, but the debate was what they were. There was also many sorts of suggestions. Hydraulic oil or water? Probably neither. So maybe that's what Joe needs to find out. Topping up of the number 10 car for Y. WTR Andretti. It was engine oil, said Joe. Thank you very much indeed, Joe. Yeah, he already knew that, but I think there's replenishing that at half distance, but possibly it's had to have extra fluids at other times during the race though as well. So maybe the 10 needed the larger service at half distance. But I tell you what, the best place to get this information from is the horse's mouth. So let's go to Joe, because he's got Wayne Taylor himself. Incredible you've just walked in with. We're speculating what you guys were replenishing on that stop at half distance. Was it engine oil replenishment at half distance? Yeah, it was an engine oil situation. We were unable to get enough oil in. We had an incident early on when
we left the pit lane when the guy had the oil and it broke the piece, the connector to put the oil in. And so we had to go and modify it. And in fact, we thought we got enough in, but we didn't. Isn't it incredible? You know, we focus on the cars, and we focus on the cars and the drivers, but there's all of those elements this side of the pit wall. I know, it's bloody ridiculous. I don't know how you guys even get to the finish. Well, I mean, certainly the 60 car's been running fantastically. I mean, throughout the whole race. The only thing that we've seen that they have potentially is there's somehow they got some oil leaking out of the gearbox. It's gearbox in their case, yeah. From our side, we had a really unfortunate situation where we were dumping oil in, the driver pulled away, and car fell, and when he pulled away, it broke the connector. What's his name? We were putting oil in, so we had to retake the engine cover off, bring it back in, and we lost 3 laps. I mean, you know what, Wayne, when you see your race car go out on the track, it's a massive worry. But at this stage of the race, how are those worries manifesting? You just keep them going round and round? At the moment, I'm not worrying about anything. Right. I'm only worrying about trying to see how to get to the front. Right, yes, I'm going to leave you to do that. Thank you. How fortuitous that was for us. We're speculating there, and then he's put Wayne Taylor, puts it to bed. Thank you, Wayne. Well, he was listening. And obviously he thought, well, these guys don't really know what they're talking about. I'll set the record straight, and walked over to you and said, Joe, turn your microphone on. Here we go, there's the answer. You know what, it's very, very loud here at the back of the pits. And Wayne didn't have any ear protection on there, and I'm bellowing in his ear. And he's trying just to sort of set the scene. I'm bellowing into his ear, and I can see in his face, he's not quite catching what I mean, but he did grasp. He did answer all of our questions there. Yeah, completely. And so forthcoming with information that, you know, other people could latch onto if necessary. But I think that's the nature of a brand new period of sports car racing, that things have to be upfront and open, because that's how you're going to make some progress at the end of the day. Yeah, and Johnny, I also think very much, you know, Wayne Taylor has been there, seen it, done it, and more to the point, won it. True. And again, just that knowledge that you have to adapt to things as they unfurl in front of you. Actually, Wayne sounded quite tired, but maybe he was just tired of being bellowed at by Joe. What you cannot understand is just how noisy certain circuits are. Stand in the pit lane at Le Mans with one of your cans off. That's why my hearing in my right ear isn't so brilliant. And the noise, it's not just loud, it's just you're in it for so long. And that's what is one of the most tiring elements of endurance racing. And Daytona, the sound can be incredibly loud. Take that sound away, you know, Wayne will go on for another 10 hours. That's what he needs to do. Easily. The cars need to go, oh, damn, they need to go 10 hours and 15 to the finish. But, you know, it's these other pressures, but the team has used the experience and fought it out. Some fantastic That's a lead change. That's a lead change in GTD. Briefly, as Roman De Angelis got to the high side of Philip Ellis, but Ellis then had the inside line into turn 1 and fended the Aston Martin off. But it's Mercedes ahead of Aston Martin Vantage. Again, they draw level, door handle to door handle, and LMP2 tucked in behind, wanting to get by, which is coincidentally the class leader in P2 in Julien Canal, the man from Le Mans, who is racing with AF Corsa this weekend, and he just briefly acts as a door wedge between the two of them, but that's only just going to quell the battling at the head of GTD, Bruce. Enthralling action there, because you can actually see Roman De Angelis had to cede a little bit of track space, but he thought, if there's one for chance, when that prototype goes through, I'm going to try and follow it through past Philip Ellis in the class-leading GTD Mercedes. But they're back nose to tail. The Mercedes still just in front with its grille glowing blue in the dark, but up around the high side. Best way to go, isn't it, here at Daytona? But not quite the high side. He tries the high side, he's cut off. And for another lap at least, the Mercedes is still in front. Great racing. So easy to keep your focus on the GTP class, but the GTD almost invariably provides the most nip and tuck around the lap. Some cars overnight are running with that blue light in the grille, others with green. Some
have a bright orange light, and I have to say I caught that just as we headed into the nighttime hours last night and thought that V8 has quite literally exploded and is now raging on fire, but it's just the lighting effect, thankfully. So if you catch sight of, I think it's a Mercedes with an orange tint to its wide-mouth grille, fear not, that is LED light rather than anything that is obliterating the engine. Very, very dramatic. In fact, all of these cars look superb, even better perhaps in the overnight period. Daytona, well known for not being plunged into full darkness in the overnight hours, and 13.25 hours, is it? Equal exactly to the amount of overnight running we had at Dubai this year. So it's going to be a while yet before we see the sunshine in the Sunshine State. But just to understand that, Johnny, of course, you say 13.25 hours of darkness. We've run only half an hour longer than all of that. We're 13 hours and 45 minutes into this race, and it probably feels just as long. And Joe, still on the toes. Well, Joe was just whispering in our ears to say there's another lead change there, boys. That was for LMP2. Paul-Luc Chatin was closing in on Julien Canal, who is the non-pro in that LMP2 lineup for AF Corsa, and Paul-Luc Chatin on a double stint in the wins machine. And where did he get by? On the inside of the International Horseshoe for PR1 Matheson Motorsport. So Paul-Luc staying on board, as Joe detailed at the time of the stop. That wasn't a short stint, it was 27 laps, and I can't remember whether Joe said they did tyres, but they probably did, because Paul-Luc Chatin is really hustling on. Although when you double stint drivers, you might want to stick with the Michelin tyre, because it will save you a bit of time, certainly on that out lap. It doesn't save you any time in the pit stop in isolation, because you can change tyres whilst you're fueling the car. And Hindy was making the point last night that he's not necessarily a fan of that, because that's a car going up on the internal jacks and back down again with a fuel nozzle attached. And from a safety perspective, I can see that raising questions. And then also, of course, it's not necessarily damaging to the time, because you can do tyres within the length of time it takes to fuel the car. However, where you do lose is if you fit new Michelin tyres, and that outlap is so precarious, like driving on ice. Possibly particularly overnight, although not when it's 66, 67 degrees Fahrenheit. No, but it still provides the scope to be a fool, a chump rather than a champ. Just that little moment going off the circuit. Now, I've heard this one before. Wayne Boyd leading the P3 class, the Ulsterman, doing precisely that by getting on towards 1.5 minutes from Nolan Siegel. Nolan stepped up last year to race P3 at Daytona, but a single-seater background for the young American racer, but all the experience of Wayne Boyd. AWA obviously delighted to have him on board, sharing with the Argentinian Nico Varone, Thomas Merrill and the Canadian Anthony Mantella, but leading by a sizable chunk. So he's doing what he came here to do, lead the class. But of course, it's not all about him, it's about the rotation across all the drivers in that team. Sebastian Bourdais still battling to keep on terms with Pipo Derani, so the 01 Cadillac is behind the 31 Whelan V LMDH. So both caddies, 3 of them, remember, in this race, and seem to be virtually neck and neck on lap speed. They are separated by a lap, I make it, in terms of when they next need to pit. Really, the previous caution that we had, which was a pit stop ago, so we've had one green flag round of pit stops. The previous stops are all the GTPs, was under yellow, so that really reset the field to a certain extent. I reckon about another 5 or 6 laps for race leader Helio Castroneves, and Nick Tandy in the number 6 car will have to come in a lap before that, and a lap after those two will be Alex Lynn in the 02 Cadillac. So we've got an accurate leading due in, I reckon, in 4 or 5 laps time. Porsche 963, car number 6 of Nick Tandy in second, and then Alex Lynn in the 02 Cadillac that he shares with Richard Westbrook and El Bamba, running in 3rd position. So a good spread of manufacturers in that top 3 in GTP. GT Daytona, still with Daniel Juncadella at the wheel. Philip Ellis is just trying to chiddle into that gap if at all he can, but the key thing for the Winward Racing crew is that they lead GTD at the moment. That's the class they're looking to win. If they can finish ahead of all the pro cars as well, that would be an extra bonus.
but for points, just stay ahead of the green cars. Well, that sounds very simple, Johnny. Let's see if they can manage that over the next 10 hours and 10 minutes or so until the flag will fall at the end of the 61st running of the Daytona 24. The world always watches this race, but watching it this year with far more eagerness, and certainly the number in the grandstands and around the infield showing how popular this new GTP period is going to be. 22 seconds the advantage, first to second. Johnny, Elio Castroneves, the number 60 Shank Racing Acura from Nick Tandy's Porsche, number 6 in that second place, and he's about 17 seconds clear of Alex Lynn, another manufacturer in the mix there. Cadillac in third place overall. Alex in the 0-2 entry. Who's lapping fastest of the top runners? Last time around it was Philip Albuquerque, running down in 7th place. That car about 3 laps down after its assorted problems. We heard very recently from Wayne Taylor Racing, or from Wayne Taylor himself. Of course, they're in conjunction with Andretti Autosport this year. But again, he was talking, Johnny, about the on-the-move fixes you have to do to get around problems that just crop up, and of course this year in the top class there'll be more problems that they haven't encountered as yet, but it's how you handle them. Down through the gears, you can hear that in the background. Nick Tandy arresting the speed of Porsche 963 number 6. He is 22 seconds away from race leader Elio Castroneves, but comfortable distance ahead of Alex Lynn. That's a further 17 seconds as a margin. And he's now working his way by some of the GTD traffic. So that might well have been the 57 Philip Ellis car, actually. Is Phil in the, no, he's in the second sector, not the same sector as Nick, who's about to head out onto Speedway Turn 1. It's relatively quiet from a traffic perspective right now for Elio Castroneves. There are 1 or 2 cars around to take care of, but because we've been under green flag for a fair portion of time now, the field is nicely spread out, so you're unlikely to find a big batch of GT cars if you're in one of the quicker classes. Remind you that the last caution was shown at lap 400. That's easy to remember. Well, it came out at 393 and was withdrawn at lap 400. And we're now on 454, so we've had a good 50 laps or so. 50 laps or so on the... yes, I have mentioned the green flag word, which does tend to tempt yellows into the equation. Hashtag blame Johnny. If it happens, I still think we'll do all right for the next 20 or 30 laps. It will be nice to get to the end of this stint at the very least, which is, what did I say, 2 or 3 laps away now for Castroneves, the race leader. We'll expect him in the next 4 laps. In fact, Tandy, Joe Bradley, Nick Tandy is already with you. Yeah, Nick Tandy has brought that number 6 Porsche Penske onto pit road. It's taken on tyres and it's taking on fuel as I head down there. A little bit of a windscreen tear-off happening as well. So a pretty standard pit stop for the number 6. It's the fueling that takes the longest of the process in the pit stop. The tyres are well and truly done, and we're still waiting for the fueling to happen. Still in there, still holding the hose to the left-hand side of the car. He released it now, and the car released itself with a little bit of a sideways oversteer as he puts the power in, and he's already back out there. I'm expecting a lot of GTP visitors very soon, most of the teams, and I'm up that end of the pit lane. The 01 team just waking up. The Wynn Taylor, a couple of the mechanics of Wynn Taylor Racing with Andretti Autosport, literally just waking up, having to be awoken as they snatched a little snooze. So we're getting ready for an influx of GTPs in the pit lane for what will be, guys, very much scheduled stops. Thanks, Joe. On the move again, Nick Tandy then, and there'll be plenty more stops for you to call in a second, because as I say, Castroneves is working lap 29 now, and that car is capable of, well, at race speed, 31 laps, I reckon. It has done as high as 32, but had a little bit of yellow to get it there. So this is lap 30. I would expect this one and 1 more, therefore, for the number 60 car of Elio Castroneves, which I'll
Mind you, is the Acura Meyershank Racing with Kirby entry that he shares with Colin Brown, Simon Hagno, and Tom Blomqvist. But from third position, Pipo Derani now in, and Joe's watching the stop. Yeah, only fuel. He's not choosing to take on fresh tyres, so it's only a windscreen clean and fuel. Meanwhile, further up towards pit in, we've got the 01 board being hung, the number 10 board for the Konica Minolta car being hung, and also the number 60, the Meyershank car is, or team I should say, getting ready to receive their car. Number 7 Porsche just in further down. That's the car we spoke to Michael Christensen about. As in comes the number 10, the Konica Minolta car comes to a halt. The fueling gear goes on, and the tyres, we're taking on tyres on this number 10. So the very splendid looking, it's been this Windtailor Racing this year with Andretti Autosport. It's had this Konica Minolta, the black livery looks absolutely awesome under the lights. The glossy black, there's something about black cars. My car's black. It's not an Acura though. So we're just getting, again, tyres are well and truly done, and the fueling's still happening on the number 10. And then when this car is released, we're going to be greeted by the number 60. And guess what? We've got a fluid replenisher, which I believe is engine oil. That's getting ready for the number 60. The number 10 has left. Still waiting the 01. Here he comes, the 01 in from third. That comes to a halt. Tyres for the 01 Cadillac. And fuel, of course. No driver changes going on any of these cars at this stage. And now just stepping back out of the way to make room for the number 60. So the marker board is out, which is on a big pole. It's not so much a lollipop these days, it's more of a swinging candy floss, especially with the Meyershank purple. And it's got a lit Acura badge on there, so the driver can easily pick that out. The Meyershank pit, by the way, is the very first pit box and pit in. And I'm going to hand fire for this as the car enters the pits now. Swings immediately left, swoops in literally at my feet, and the team go to work. It's going to be tyres for this one. Driver staying on board, and we are seeing a little bit of engine oil, and I say a little bit, it's about maybe a litre or so, and it's quite tricky. So there's kind of a canister type device with a pipe, and the mechanic at the back of the car finds the connector, connects that up to somewhere in the oil catch tank. Doesn't have to take the rear bodywork off at all to do this, and the job's already done by the looks of it. I didn't see any oil go in there. I'm not sure they were able to do that. The pit stop's done, the 60's gone, and that oil canister had exactly the same amount of oil when he lifted it off as it did when he put it down. So I'm not sure they got any oil in on that 60. All right, well, keep an eye on that. Back out again is Castroneves then for another stint. We have reached the end of another racing hour here on RS2 IMSA Radio. Time for a VP Racing Fuels in-race update. They're in the pit lane, but Elio Castroneves still actually down as the race leader. And on graphics everywhere, that would be echo to the Meyershank Racing with Kurt Agajanian, Acura leading after 459 laps, despite having just made a pit stop from Alex Lynn's Cadillac. Castroneves now heading out, back out onto track. The 02 Cadillac V LMDH with Alex Lynn at the wheel is in second position. Then in third, Tandy, who was retained in the Porsche Penske Motorsports 963, car number 6. Fourth position for Sebastian Bourdais in his Cadillac. And in fifth place, it's the Whelan Engineering caddy for Pipo Derani. Lone BMW, really. I know the other one is running, but the one in the reckoning is car 24. That's in sixth for Philippe Eng, and it's Philippe Albuquerque in the Acura from Wayne-Taylor Racing with Andretti Motorsport in seventh. LMP2, led by Paul-Luc Chatin, the PR1 Matheson Motorsport car took the lead from Julien Canal only about 3 or 4 minutes ago. The AF course at 88, therefore slipping back to second from car 52. In third position, it's the 35 Josh Pearson-driven TDS racing car. LMP3, Wayne Boyd for AWA leading that car 17. He's 18th overall ahead of Sean Creech Motorsports, number 33.
And in third position, the Fast AMD Racing P3 car number 87. And in GT Daytona Pro, Daniel Juncadella in the WeatherTech Racing Mercedes number 79 leading from the GTD leader, also a Mercedes AMG Winward Racing and Philip Ellis number 57. Two Aston Martins come next, GTD ahead of GTD Pro, Roman DeAngelis for Heart of Racing Team, David Pittard for Heart of Racing Team. They're in cars 27 and 23 respectively. And to add another manufacturer into the mix, it's the Lexus number 12 of Carl Kirkwood for Vassar Sullivan, running in 5th place when you combine the GT cars together, but that is a GTD car as well. That was your hourly update, brought to you by VP Racing Fuels, the official coolant of IMSA. Stay frosty. Another hour is gone, although that's the race hour. Remember, we're still within the clock hour, so with 10 hours still to go, 18 minutes away from 4 o'clock, and still a long, long way away from day breaking, Bruce Jones. Indeed so, but well, I was about to give you an answer, but let's go down to Marshank, because Joe Bradley working that pit lane really hard. Joe? Yeah, I've just been able to have a little chat while you were doing the update there with Mike Shank, and I asked him, are you concerned, how concerned are you with this oil situation on the 60? And he told me they're managing it. It's you know, manageable at the moment, and it's not too excessive to cause too much worry. Well, that's good news, not causing too much worry. It will be, I was about to say, one of those things just niggling away in the back of their mind. I think it's probably mid-mind right now, not right at the front, but they will be conscious of it and needing to read telemetry, any information being fed back to them from the car. And you know, there's a limited amount of checking you can do when the car's stationary for, what is it, 2 minutes, maybe a minute and a half during the longer service pit stop, Bruce. Yeah, I think it's just another thing on the to-do list, but definitely drawing an eye. They wish they wouldn't have to, but it's something that has to be checked. But just as Joe was going down to catch up with Marshank Racing, it doesn't matter where you are in the world, catch up with us. Sit up straight, everyone. John Watson, he Formula One fame and so much more, long-time partner of mine in the GT World Challenge. He's listening, and his ears pricked up this morning as he came on to start listening again, having followed the early stage of the race. Wade Boyd, fellow Welsh, and I've just given him a bit of a big up. It's been a long time, Wade's career. He lost a lot of time after winning the British Formula 3 Championship, and to come back to P3 is the man. So John is delighted to celebrate doing so well. 85 seconds to good in the P3 class, so it's AWA, Wade Boyd, car 33, Sean Creech Motorsport. Sean's team has had such success on Daytona the last couple of years, really cracking ground, but at the moment it's AWA with Wade Boyd. Yeah, and he had a huge lead. I remember when we first started our shift, which extended to virtually a full lap. Things have condensed since then. Confirmation on still time on the lap. I don't know when the Nolan Seagal car last crossed the line, but it's a surprise to see the UK DOA that dominant, particularly as Wayne must be towards the thick end of a triple stint now. And he's not far away actually from needing to pit again. Amazing, he's not the quickest driver to have driven the number 17 car. That was Nico Barone, a really talented Argentinian driver. And a more recent fast lap, actually, at 283 laps. When you compare the GTPs that mainly all set their quick laps on either lap 6, 7 or 8, to have a quick lap, a quick S lap for an individual car at, say, 200 or 300 laps in, that's just a luck of the draw, where you start 3.5 miles around here and you probably reach zero traffic. Yeah, entirely so, because despite 24 hours of racing, drivers will go a single lap, in which I wasn't with someone being overtaken by someone according to the class of car you're driving. GTG drivers in particular, they have to be looking at their mirrors all of the time, but you just get a sweet moment and suddenly no lights behind, no lights up ahead, and you can just put in the lap with the car. If you were watching 12 months ago, Rooftop Ray was freezing, everybody in the circuit was freezing through the night. It went down below that mark and then it bottled up to very generous 2 degrees, it's about 35 Fahrenheit. It was pretty hideous operating conditions. But today, last time I checked, about an hour ago, it was
chilly Florida night. Thankfully, that's not what we got this year, though. It looked about 4 or 5 days out from this weekend, Saturday into Sunday, that it would be a fairly low temperature night spell. But a very toasty, well, I would say toasty being a bit 19 degrees C, it's about 66, 67 Fahrenheit. And very pleasant indeed. Certainly the best overnight spell we've had in recent years. It was 2019 that was the year that had many, many hours stopped with a red flag because of the wet weather conditions. We went straight from 2019 where we had to restart in the morning to 2020, which is the longest distance ever in the history of the Rolex 24 at 833 laps. I don't know how we're doing actually in terms of chasing that down with these brand new cars. We should try and work out the lap distance that we're on course for. But I think cautions that we had, not necessarily in the first 6 hours, but then in the second bout of 6 hours, that has significantly slowed us in a chase for yet another race distance record, which would have been the second in, what, 3-4 years. Not necessarily long-standing record that we broke in 2020 either, an indication of the development of these prototype cars and of course the various rule sets that we've been going through at the start of a brand new one, and very exciting it is too. P3 pit stop, class leader Wayne Boyd, just been mentioning him. You said, Johnny, quite rightly, he's at the end of a stint. The car is at a standstill, but with an advantage. I think it was 85 seconds, it's 25 seconds. They can take their time. Lights back on, and off it goes again. Black, green, 2 cars have made up the race. 17, which is class leader with green flanks, the black livery, and the sister car, Ori Fidani, Matt Bell, Moritz Krantz, and Lars Kern. They positioned that group yellow on their flag. AWA very nicely for their 17 car, leading Nolan Siegel by, as I said, it was about a minute and a half. And as Wayne leaves the pits, Nolan comes in to the upper end. Can't believe he went forward in that second place class. And Antonio Serravalle, number 87, and Martin Racing is third class. He's down from another lap away. Wayne Boyd just pointed out into the pits. Yeah, so happy to stay on board, and that's almost definitely a third stint now. Yeah. It's just changed to Verona. I was going to be surprised if Wayne Boyd had stayed on board for yet another. Your timing screen comes on about 2 seconds before. Yeah, I had that arranged. I'm afraid so. Yeah, I'm the lead, Bruce. I'm the lead. So Verona, who has set the fastest lap, remember, in the race so far in that UK D08 number 17, is on board for some nighttime stints. They'll have to work through some of their other drivers in car 17 at a later stage, remember, but that will all be factored in, I'm sure. Are they going to do a driver change for Nolan Siegel? Therefore, we'll have to wait and see, because the 33 Sean Creech car is still on pit road after about an hour's worth of driving. That's a 31 lap stint for Nolan, whereas Wayne Boyd did 32 laps. And also in are the leaders in GTD, so they're reaching the end of 33, sometimes 34 laps. A good extension of the pit stop stint, actually, that for Daniel Juncadella, who did make 34, and David Pittard likewise. Pittard is out of the car. The driver said, David, that's enough. Come and have a rest. Synchronised pit stop, not quite as tight. The 23 car has to go round the nose of the 27 car and pass. That's a bit of an angle. Nolan Siegel stay aboard to get back to that P3 battle. No, Nico Pino's taking it over. I thought, come on. You know when you have to double check the driver's age? You think, I know he's young, but only just 18. Your second Daytona 24 hours. That is where time has changed. I know if you go back to the very early 60s, we'd have the Rodriguez brothers, who were respectively 11 and 12 at the time, I think, when they came racing. Of course, in Mexico, you could go racing a little earlier, but I'm exaggerating, but they were in their team. It was a rare thing, top-level sports car racing back then. We have a spinner, Johnny. I'm going to say, you are aware of Josh Pearson, though, 16 years old. Yeah, so no, but that's now, but back in the day, everyone was at least 35. So the spinner is Aston Martin shaped. Is that one of the TGR cars that has looped at the intersection
It may well be. No, it's not right. It's The colour of the the petard. TGM. It's the TGM car. I TGR, think. yeah, TRM, 64. TGM cars. So there are 2 entered in the race, I believe. But you're going to go for 64, are you? Hugh Plum, I think 64. Let's say we heard from Matt a while ago. Just can't quite get close enough on the focus. I mean, it would make sense for it to be an outlap because of the point we've been stressing. We've gone yellow, by the way. Oh, no. Was that within the limits of me mentioning the G word? I don't know. I think we were out of that into another segment of the race. We'd crossed the race hour. 8:33, so 20 minutes. 20 minutes ago. Well, it's an outlap, we think, but I'll continue to check as we go to Joe Bradley. I'm being told by the responsible adult that it's definitely my fault, this caution. It's going to be a full caution as well, Joe, so plenty of time for you to speak to whom? I've got Wayne Boyd, who's just got out the 17, the AWA. Wayne, just want to tell you, fellow Ulsterman John Watson's listening in and was wishing you well. Oh, mega. Brilliant. The race is going really well for us so far. We had a bit of a sort of trying start, shall we say. The roar was a bit difficult for us. We found a broken part on the car that no one could have found until after it. So we were massively on the back foot. So to be leading it by almost a lap is pretty good, and we're well pleased at the moment, but there's obviously a long way to go. Yeah, and you know what? A lap around Daytona can just, in the blink of an eye, disappear, can't it? So you've got to keep pushing. Exactly. I always tell people whenever they talk about IMSA, it's like the wave rounds and the yellows and everything. It's fantastic, but unless you're leading, whenever you're leading by nearly a lap, it's not so good. But it's all part of it. As long as we're still there by the checker flag, I'll not be complaining too much. Wayne, you've become a bit of a stalwart in LMP3 cars. What's the LMP3 as a race car like around the banking here? It's quite interesting. I think everyone says the first sort of few laps that you do on the banking is something you'll not forget. Some people always sort of find it a bit daunting, but after a couple laps you do get used to it. But there's certainly nothing like it that we ever go to, and back in the ELMS or anything like that. So, but the P3 car, I love it. It's something I've done a lot of laps in now between with United Autosports and say with AWA now, and it seems to suit my driving style really well. For me, from a Formula Ford background, I think the P3s move around a little bit more and maybe sort of suit me a bit better, but I'm enjoying it. So that's the main thing. Yeah, and I notice you're wearing your United Autosports anyway. That's going to confuse Nick Damon when he comes down here. So change it to UAWA once for him. Thanks, Wayne. Thank you. Cheers. Jó reggel! Hol a kecőbe van a távirányító? Ó, bazd meg. Nekem ma fél egykor kezdődik egy NFL meccsem. El akarok nézni, illetve holnap fél egykor. Mi van bajod? Az egy baj van, hogy az 3 óra legalább. Ott kezdődik, hogy... Rossz linket adtál. Rossz linket? Ki? Te. Ja, az éjszaka volt, Watch Together. Ja, nem tudom, basszad be a YouTube-omat. Hogy a Twitch-emet, azt ott tudod megnézni. Bár az a baj, akkor hallani fogsz, és akkor várjál. Csinálj te Watch Together-t. Jó. Hello. Igen. Egyébként pont jók jöttél, mert éppen sárga van. Annyi a hátas porka az leköszönt. Lett kénye. És jelenleg a 6-os vezet, de azért, mert az nem volt. Igazából 5-en vannak még vezetők. Csináltam a Watch Together-t. Fel azt a rádióin. Na jó, de várja, nekem kéne a
link. Izélünk kéne? A Stream, de most már és a megvan. Comper TV Live. Akkor Watch Together-et baszom tovább én majd. A részt hogy kell tovább osztani, vajon? Tényleg? Ezt hogy kell vajon tovább osztani? Meg hát most itt nem látok lófasz se. A linket küld. Te nézed. Én értem, de hogy az IMSA a streamet. Ja, föl Discord. De hogy itt hogy? Kapcsolt ki az adblock. Ó. A gecibe van. Ó. Ennek a source linkjét kéne megtalálnom, vagy hogy? Nem, ott a Watch Together-ről van olyan, hogy share vagy valami ilyesmi. Alul itt a szerint. Ezt vágom, hogy itt kell megosztani a linket, Nem a az linket, nincsen a be. képet akarod meg. A Watch... Azt. Jó, és alkalmazás Opera Lab. Ó. Meg Ó. Ez fantasztikus. van. Nagyon mindegy, akkor perces reklámot hát eltűnik. Mága is jó. Látom én is ezt a szart. Hát én ugyanazt látom, amit te. Ért. Opera Lab. Menj át az imse. Basszál most egy izét, egy linket.
Neked ezt kell látni. Te mondtad. És hogy Discordon. a Discord. Majd akkor megjön Ja, a jó. dolog, hogy átállunk, vagy átállunk. Az meg a meg. Jó van. Na, benyomod Discordon a screen sarét főn. Be van nyomva. Nem látok szar. De nem áll. Most nem lett semmi. Ja, várjál, élő között. Hallom is. Látom. Igen, és akkor ezt az a... Oké. Működünk. Fasza. Ezt igen. Ezt így kell indulni. Féggumit meg ott hagyjuk. Kerékhagy nem kell. Győzelemre megyünk. Tök para forgatják a kormányt kerékcserélni. Ja, gecim van. Ugye, Varróné vezeti a izét. LMP3-ot. Tendi. Vagy mi? Varoni, ja? Vázasodtál meg. Nem tudom. Jó, ne? Az éjszaka? Lehet. Pedál Mafia, azt mondja. Nem kriptoszponzor. Egy fék csere, jól látom. Aha, az egy fék csere. Egyébként mindenféle probléma nélkül elfogadták a pénzt. Na,
patika. A módosítások pedig annyiuk voltak rajta, hogy a zip fájl helyett a RAR-ba csomagolja a fájljaira. Én kérek elnézést. El van nézve. Na. Lában nyúl. Ezeket a szervizeket inkább most kell megcsinálni, mert most úgy körömbálni maradt. Meg ugye az Acura az nem jön izébe vegyszeresen. Mert ugye ez az amerikai márka. Hm? Márka jó. Állnak, meg azt fejlesztett. Még folyadék tartály lesz? Féket cserélnek ezek is. Basszeg. Hol van főn? Nem. Tényleg nem. Nem mondanám. Tök jó a izé. Ajtósifa mellettem megy a izé. Versenytempóba majdnem. Hogy a gecibe van, hogy a kedélekek? Vagy még a top 5 nem volt kint? Vagy most mi van? Szerintem nem voltak kint. Ott. Ha kint is voltak, igazából tök mindegy, mert körön belül lesz. Hát azért ez gyenge.
Stálnak vissza a pék az elejére a sor. De humoros volt a kommentátor. Itt van, nem figyeltem, bocs. Valakiről beszélt. He has done 430 laps. Well, not he, but his car. Anyád. Én esetemben igaz, mert én már 517-nél vagyok. Mármint úgy, hogy ami valid volt. Validból, hát főnök, a harmadát még basz hozzá. És akkor megkapod a tényleges számot. A Bustop nevű kanyar, az egy jó kanyar. Na csak egy dolog a pálya. Mondjuk ez az új cut rendszerrel, ami játékban van, ugye a Bustop az utolsó kanyar. C-vonal előtt fékezel, ugye. Most arra van ráhúzva az, hogyha azt annyira levágod, akkor egyszer két körödet kell. Tehát azt, amiben vagy, meg a következő. Az meg a nyárat. Legtöbb cutom igazából olyan, hogy egyszerre kettőt vesz. Annyiból jól le van szimulálva a MP2, nehéz így cselőzni. De a valóságban is nehezen előzni. Nagyon, nagyon neccesen tudnak előzni. Egy Daytonáról beszél. Ezért nem tartozik a szarul először pályák közé, mert azért hát, van hely hozzá. BMW már 5. Meddig marad? Ha már gumik. Ó, zöldülünk. Akkor majd legközelebb. Jó. Az megyünk így. Mondjuk a Porsche az azt mondta. Első kanyar, azt nem kér. Itt már senki nem akarja megölni a másikat annyira. Itt már mentünk bazd meg 8 órátos. Azért BMW az elég hamar lesz mindenkinek. Remélem összekaparják magukat lemannig. BMW? Hát valami bop lesz ugye. Na most ugye ez úgy van, tehát ez a verseny a GTP-be
top nélkül van, tehát itt most mindenki ahogy van, ahogy vagytok. A szempontból legalább az kitűnik egész közel vannak egy Ja. ilyen az elkezdett tudva lenni. Ó! Ezeket Nem, 0-1-es kedéleket előzné a 31-es. Jézus fasz. ez hülye. Az a kanyar, amivel megegyeztünk Danival, hogy ott nem védjük le. Valaki belőle mennyi? Haladjál. Ennyi. Lift. Tennék, igen, igen, előbb, igen, és Ó, mondjuk, hogy most szép. ennek mi értelme van egyébként, hogy egymást leszorítgatják, azt ne kérdez. De biztos. Műsor. Jönnek a BMW. Másá a nyedik. Pedig Burdé ott van ott. hát a burdé van most túl. Előttünk van a burdé, mert mi a 31-esből. A 31-esnek van útjában most. Ami látszik, most már egy egész versenyen, ami látszódik, hogy a burdék autója nehezebben a tapadást. Legyen az akármi. Hát az akár. Itt kerülgeti az akkora. Akkor szerintem az hátrányba lesz. Hát, az izé. 3 kör hátrányba. Hát a Teddy le is szorított a gecibe. Takarodjál innen. Csak az a baj, hogy az akkora az gyorsabb, mint a erőből. Szóval meg nagyon útban. Cadillacnek nagyon amerika hangja van. Hát, 5 liter szívó V8. Ha, Érted? Tehát nem bonyolult turbó, takarodj már, hagyjál békén a turbó. Mondjuk más kérdés, hogy ugye kanyar közben az ugye jobban jön el a turbó. Másoknál azért az Lexusnak is amerika hangja van. Lexus, igen, V8. Szegény Gréta. Kalled. Tudnám, mi üzemanyagot elégettek már, meg még mit elfognak. Kényem. Azt mind meg kéne innia. Tehát, hogy szebb lenne tőle. Mondád nehezen. Ó. Egyik. 14-esbe ültünk? Soha el sem tudom. A C8. GT E/3 Per D. per D.
Ja. Picit ráesik Ez a harmadik. féktávon. És Amerikában nem izérek. GTA jó van, hozzátok, geci, majd megbopoljuk. GTA 3 szintjére. Itt megbopolták. Ennyi. Aztom. De most nagyon útban van. Vagy de ez nem, azt énak van út. Sakura. Az a Nem, ez Lin. a Lin, ja. A Lin előtt is Nem? valaki. Aha. A Lin előtt is valaki út. Az a Porsche. Meg egy Porsche, ja. Ezek messze. Apa. Jajjaj. A Hűha. bal első az elköszönt. Köszönjük szépen, az gyönyörű volt. Igen. De nem, az nem a tendi. Az a Nem. 7-es. Ja, azért mondom. Azt hiszem. Az a izé. Azért. Ja. Ugye Amerikában gecire nincsen izé blue. Hát igen. Lengetheted a blue flagedet, hát körülbelül hogy annyit érsz fel, hogy elfárad a karod. kb. Ahogy álltok meg. És lengeti a sporet. Mivel egyszerűbb. Porsche azért. Hát nem akarja elengedni. Pocorgott. Ennyivel jobban jött el a Cadillac-től? Társam. Hát 1016 körát nem. Na? Hát villoghatsz, apuka. Nem már Európus. Itt már az a baj, hogy itt már lök rajta. Ott villoghatsz, apuka. Hopp. Hát villogott. Ajaj. És jó volt a villogás. Hát. Sebastian. Nem azt tenni. Na? Jaj, de jövünk. Kedves Milner. Jaj, de jövünk. Jaj, de Nagyon jövünk. jön. Jaj, de jó. Jaj, de ronnál jövünk. Jaj, de elvette. Nagyon. A Lexus az útban van. Azt kell mondanom. Tegetünk az Apex. Nem, jó van, késő jön. Lexus. Mit csinálna? A féktám nem volt lézerpontos. Nem, részletkérdés. Ilyeneket ne akadjál fönn. Akkor 24. busz megállóba hoz rajta ennyit? Hát, Annyira szaruljon kell a Lexus. hát ez a középmotor azért segítem. Ott, Nem, az igaz. mert ugye ott van egy baszott nagy rázókő izé bal oldalt. Csak mutassák végig. A kurva, hogy... Elnézést. Hát ez őt megállt. Vagy ez mi? A 2024-es kor. Mit
bólogatsz. Jövő évikor. Jó. A Z06 GT3. Hát azért hoz rajta a geci. Jövök mindjárt, egy perc. Jó. Kicsit lemaradtunk. Egy pirinkót. Kíváncsi vagyok, hogy ezért kapok-e valami tiltást a YouTube. Na jó kérdés. Már nem gondolnám, mert meg a Twitch-től is. És baszom. Szeretek veszélyesen élni. Én választottam a életet. Ja. De mivel full free-ként hozzáférhető a link, Nem hiszem, hogy bármi lenne. kanál Amerikában azt leszarják. Érdekli, baszok rá streamet, bazd meg. Hát többen nézik. A burdé 9-10-re. Kéne kapcsolni. Mercedes elvileg. Nem? Ja, annak tűnik. Hey, Paolo! 57. Ja, ja, ja. None of them. These are too high profile for this event. Like this. BMW volt útba? A GT3-nak féktávon? Mondjuk Farfuszékot is megértem, tehát hova siessenek, bazd meg. Hát arra van esélyük, hogy mondjuk nem tudom, lemaradjanak az óriás kerékről kb. Tehát... Ja. Mondjuk azért is mocsok itt ellenük, tehát itt azért az Acura meg a Cadillac ellen itt azért mocsok az európai gyártóknak idejönni. Mert ha idejönnek, azért itt a Acura meg a Cadillac évek óta egymás DPI-ba, tehát azért tudnak egy-két erőpályáról már. Na ja. Jó, mondjuk azért maradjuk annyiba, hogy azért nem egy Nordschleife, tehát azért nem olyan bonyolult, mert mondjuk van rajta 4 kanyar, de azért nem egyszerű. És azért, ahogy látjuk, az Acura azért elég csúnyán meg
megpimpeltek 2 autót. Mert oké, most nem az akkora vezet, csak attól függetlenül az a leggyors. Hát igen, kellemetlen, amikor a GTE korvett gyorsabb kanyarban, mint az LMDH. LMDH. Amerikában is, vagy Amerikában is tovább kéne vinni, de Európában is. Nem LMH. Az meg. Ott is ugye, hogy ezek LMDH autók. Ja. Igen. Az szerint a szabály szerint. Meg Ferrari, Toyota, Peugeot, talán a Vanwall, talán a Bicol, ezt merem hangosan tenni. House, vagy mi az? Bicol lesz. Azt talán LMHC-ra. Igazából az a kettő között hogy ugye a monokok más. Monokokat saját maguk gyárthatják. Endikém, ez a kanyar, ez nem megy neked ma. Az igazság, hogy az akkurákkal lesz valami, a Porsche nyerhet. A Cadillac nem gyors nála sokkal. Azt lehet menedni. Mondjuk, hogy melyik van újabb, vagy használt gumin, hát azt... A Porsche van izébe, Porsche használtabb gumin. Ó, meg is jött a Burr bácsi. Az Burdiba engedi? Hát... Szerintem a Burdi. Jaj, kicsi leszorít. Nem mész rá. Szopó! Ott Andy azt hitte, hogy majd ő okos lesz. Hát igen. Meg a Burdé lett okos. Jó. Andy okos lett. Jó. Jó a meccs.
Nagyon cuki ez a replay, csak így 4 óra, 3 óra után, erre hogy van? Óra után nagy a különbség Ja. között. Ezért a top 3 így egy kép. Porsche csatázik a Cadillackel. Idén még látni fogjuk egy párszor. Nekem csak, hogy ez a két autó, hogy ez a 3 autó így, ahogy van, jön Vecre is. Hopp, Na? télenkedik. Eléggé, pattogós feneke. Kíváncsi leszek, hogy a Porsche mit tud kezdeni a Cadillac-kel szélárnyékba. Én nem megy le a... arra. Azért, mert... Nem megjött a társa. Jaj, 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 jaj. Hát itt azt a 4 darab Michelin-t kéne. Azok elfogyik. Hát, ja. Ó, már megyünk keresztbe. Éppen. Darabos sok állni. Ez elment Boré. Ez ide így. Mondanám, hogy neki ugrott. Nem mondanám, hogy neki ugrottak az autó. Ablakon keresztül mit beszélget? Pedig igen, akart talán hallani. Mátlan.
Újré! Na, kijött a barátunk a pitbe. Rendikoma. Kicsit darabos a hangotok, fiúk. Hello! Itt füstölünk, nem baj az. Hideg a fék. Mondjuk betöltés a füstő. Ennek cserétek gumit? Á, nem tudom, nem vagyok benne biztos. De gondolom, igen. Megrángatta. Vagy lehet, hogy nem is nézte, hogy mennyi maradt. Jó, mondjuk itt azért az akkor az annyira gáz. Pályám. A mi autónknál olyan pont 6 a lassulás durván. Elsőről másodikra. És azok a szargógyira. Ez nem Oreka? Nem, az akkora. De hát nézd már meg, hogy ott van ennek két De lámpa. igaz. Reka lesz, bocsi. Elfelejtettem, hogy az Oreka igaz, hogy szét van bopolva, de azért bebaszódni be. ...31-esnek vagy hajtáslánc, vagy gearbox. Elköszön. Azért nem kap. Ja, igen, jó. Moment.
Látod faszán? Hm? Akkor jó. Mit csinált? Áthúztam tévére. Hát ugye nekem a izé van megosztva, amit... Látom. Australian Open. Be kéne nyomni. Jó. Tényleg Mr. Izé TFS-ivel, vagy Izé DSG-vel mi van? Nem tudom, épp azt hiszem, hogy akkor nyitték egy másik hívást egy ősrégi csoportba, amiben benne van, mert írok, baszodott, hogy Discord, azt akkor megosztom ott. Van. Neki attól TS-re kennie, de ez most mindegy. De most akkor másik csoportba megyünk? Jaj. Mhm. Mostan kommentátor csere. Mondjuk nem bánom, hogy elhallgattak. Nem bánom, hogy bekussoltak a faszomba, igen. Igen, ne bírnám viselni. Jaj.
User joined your channel. Mikrofon gondjaink vannak, Dani bácsi. Jézus. Enyhe mikrofon gondjaink. Nem nagyok. Nem enyhe. Nagyok. Borzasztó. A Himalájval ez képes pici. Tehát... Nem tudom, mit mondasz, olyan vagy, mint egy tücsök, aki beszorult egy gerjedő hangszóró membrán közé. Mondjuk faszom a manufakturerbe, bazd meg, egy gepet írjatok ki, picsák, hát. Tudjuk, hogy ki milyen autóval van, faszom. Mert az, hogy most látod, akkora, jó, mondjuk a P2-ben manufaktúra kiírni, annak sok értelme van. Gratulálok neki. Eka is. Azt mondja, Igen. 5-13. Na, most jobb? Tökéletes. Most jó. Nagyon fasza, minden fasza. Kurva élet! Nem tudom miért valami olyat használt itt nekem a TeamSpeak, hogy tehát ide, hogyha bemész az Options Capture Mode, nekem a Windows Audio Session-t használta a Direct Sound helyett, aztán baszott szar volt. Na, mi a kotta? Akkora OP. Jó, most mondta. Most alkotiktassunk be, létszi. Miért behaladszik, mi alatszik be? Minden. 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 MP3-atok. És így most jó? Egyelőre még nem.
De legalább engem lehet hallani, nem? Akkor jó. Pufi, akkor mi a helyzet a hétvégével? Hát az, amit leírtam. Jó, oké, de kérdés az, hogy jöttök, nem jöttök? Nem tudom, mert az a baj, hogyha azt mondták volna, hogy persze megyünk máskor, és akkor megyünk mi is pacekba, patikába, tutira, akkor mondanám, hogy jó, akkor menjünk máskor, hát akkor nyilván. Nem ezt mondták, Varga azt mondta, hogy amúgy mehetünk. Kuvasz, ez körülbelül ugyanezt mondta, hát bazd meg. Megkérdezem majd ma is, hogy akkor ha máskor megyünk, akkor tuti? Ha nem, akkor tök felesleges várni. Jó, Szerintem. kérdezzél rájuk. Mi az Lexus? Anyád. Hát persze. Az Amerika főnök. Itt nem kell Bob, hagyjál már, megbopoljuk, hozzatok ide, majd megbopoljuk, geci, takarodjál. Mehetsz, jó van. Homológ ülést legyen benne, meg cső, mehetsz. Hát van a C8, a Corvette-nek van a C8 GTI-ja, az megvan. Aha. Na, a Tommy Milner a 3-as számú autó, a GTD Pro-ba. Azaz. Hát ezek amúgy GT3-as autó. Tehát a GT-vel itt megy a GT3-asok. Miért? Ha megbopoljuk, barát, nincs az. Megoldják. Jó, és hogy most már nem Daytona prototype, hanem GTP. Ja. Igen, mert ez a GTP, ez amúgy az LMDH. Csak hát nem úgy hívják itt. Hát igazániból egyébként, tehát most teljesen nem vagy nem teljesen mondtad ki kellett. Azért, mert úgy van, hogy most sának a top klasszába, meg a Vex top klasszába, mehetsz ugyanazokkal az autók. Kétféleképpen tudsz autót építeni, tehát van egy szabályrendszer, amiben igazából meg van határozva, hogy le van írva minden. Tehát mekkora leszorító erőt termelhet a kocsi, és igazából itt az a lényeg, hogy mekkora leszorító erőt termelhet az autó. Nem lehet az, hogy világ összes leszorító erejét. Megvan a minimum súly, meg a teljesítmény. Tehát hogy mekkora teljesítménye lehet a motoroknak, illetve hogy mennyi energiát használhatnak fel egy etapon. Ennyi van megadva. Szóval kezdve, hogy te szívó, turbo, V6, V4, V8, V12, amit akarsz, akarsz olyan autót, olyan motorral mész. És jelenleg ebbe az autóba, ebbe a 60-asba, ebbe az Indikárból áthozott Honda motor. Csak kicsit visszatekerve, mármint fordulószámba. A Cadillacbe meg szívó V8. 5 liter. Ez ugye... És akkor ott van a Porsche meg a BMW, akik meg
Hát ugye nyilván Le Mans-ra gyúrnak, Turbo V8. csak hát menni kell valahol. De a Porsche, a Cadillac is Le Mansra gyúr, papa. Meg Cadillac is jön Le Mansba. Na jó, csak a Cadillac már ment eddig itt, vagy DPI néven. Tehát igazából kétféle autóépítési lehetőség van. Van az LMH, LMHC, bocsánat, meg az LMDH. Igen. Az LMDH az a Le Mans Daytona hibrid. Az LMHC pedig a Le Mans Hypercar. Na most a kettő között igazából az a különbség, az LMDH-ba veszel egy monokokkot, tehát megveszel valami gyártótól monokokkot, és a köré építed fel az autódat, az LMHC-ba pedig te magad, mint gyártó építed a monokokkot. Igen, tehát a Peugeot az HC. Peugeot az HC, a Toyota is HC, meg a Ferrari is HC. Ferrari is HC. Igen, szóval a Le Mans az jó lesz, mert végre a HC-ben van 3 gyártó. Persze a Toyota, na mindegy. Van 3 gyártó, és ott lesz a DH is. Igen, és úgy lesz ott az LMH, tehát a Le Mans-i Top Class az LMH néven fog futni. Le Mans Hypercar, ami azt jelenti, hogy abba fog menni a Porsche, Cadillac, Peugeot, a Ferrari, A BMW meg a Toyota. BMW, meg a Toyota. Meg majd jövőre jön a Lamborghini. Ja, de nagyon nem vagyok már képbe ezekkel az IMSA verciásmikkel, hogy... Most igazából nagyon. az történt, amit hosszú évek óta kurva nyáztunk, hogy miért nem lehet Daytonában ugyanazok az autókkal menni, mint Le Manon. Tessék! Ja, már csak a GT-ket baszták el most megint. Hát azokat se baszták el igazából ott a Covid miatt, ugye, amikor volt egy fészazon, akkor ugye ott elég sok csapatnak benne állt a pénze, de fia igazából most a GTA Pro, mint olyan kategória megszűnt, jövőre a Vecen csak GTA Amat lesz, de GTA autó. De ez miért? Hát mert hogy megvették az autót, hogy Nincsenek gyártók. Itt a Cadillac. igen, ennek volt váltókincs. Egész gyorsan kicseréltek benne a váltón. 40 kör. Hát jó, de gyorsabban megcsinálták, mint a BMW hibrid cserét. Jó, volt a BMW-ben valószínűleg ott autót cseréltek, nem hibridet. Kivették a hibridet, és hoztak rá egy másik kaszt. Igen. És beletették a szar hibridet az új autóba. Miért nem megy? Ráadám, hogy nincs. Ó, és beindult a V8. Szívó V8, az Off topic picit. Pufi, vágod azt a séket, amit küldtem legutoljára, ezt a Serious Mass. Aha. Baszki, ez olyan kibaszott finom. Eleinte mindig vízzel töltöttem fel. Most tegnap megpróbáltam tejjel. Anyád. Igazán finom. Bassza. Érzed a V8-at benne. Mondjuk azért az 1263 kalória az megdobja. Épp néztem a tegnap délután, volt valami stream YouTube-on, Daytona 24H, és láttam, hogy Final Lap. Hát na várjál, valami nem jó, csak szombat.
Aztán gondolkoztam, hogy szerintem ez még a tavaly. Nem vettem észre, hogy írja a jobb felső sarokba, hogy countdown, és még volt egy másfél óra. Hm. Júj! Fili free wide, és jön a hiperkár. Kedilek. Igen. Úgy, aranyos. Igen. Úgy. Ez az. Gyönyörű volt. Igen. Úgy. Igen. Le is tiltotta a rendszer a picsába. Érdekes volt amúgy, nem tudom, hogyha figyeltétek, hogy nem tudom, mik volt az LMP2 vagy T3-as, a két külső, P2 volt az. T2. Azoknak az első fékek kezdtek el izzani, a Cadillacnek meg a hátsó. Igen, mert az LMH, illetve LMDH-ban ugye kell, hogy benne legyen. Bármi meglepő. És most már itt is és ugyanaz a hibrid. Tehát azt a hibridet igazából a hibridnek is csak a teljesítménye van megszabva, hogy mennyit lehet használni. De az, hogy milyen hibrided van, azt leszarják. Tehát egy van, amit kikötnek, hogy brake-by-wire legyen a hátsó tengelyen, ami azt jelenti, hogy a hátsó tengelyen termelsz vissza. Magyarul a hátsó tengelyen igazából a villanymotor fékez. Jó, de Ez akkor már miért megint az kezdett el izzani? Micsoda? Pont az kezdett el izzani, nem pedig az első tengely. Hátrébb van. Hát az fog nagy. Oké, Villanymotor de nagyokat hogyha... hideg van. Jó, persze, de hogyha épp ezen gondolkoztam, hogyha hátul van úgymond a regenerálás része, akkor ott meg nem kell akkorát fékezni. Ugye lift and Elméletileg. coastolnak, és ugye már akkor is, tehát mikor lift and coastolnak, ugye a villanymotor akkor is termel már vissza. Akkor is fékez. Igen. Ha elveszed, az ugye már fogja a tekercs. Jó, de a fékeknek ahhoz nincs köze. Valamivel lassít az autó. De az valószínűleg bekapcsolja a féket is. Itt a BMW. Milyen kicsi az egyik a másikhoz képest. A BMW ez szép kocsi amúgy, csak szar. Várj, még a BMW? Tessék? Még a BMW? Ami 24-es. Hát akkor M betű van rajta, bazd meg. Ja, hogy az egy ilyen, aha. Azért mögött egy Horeca, amelyik Mögött egy szép volt orek, ami majdnem megalázta itt féktávon. Bazd meg, de hiányzik már egy jó kis endurance. Hiányzik a szervezetemnek. Ott lesz a izéd, 40 perces gokartod. Ne. Kurva jó. Hát, bazd meg. Hát hülye nem bírja megelőzni a P2-ket, he. Jó, azt is el kell mondani, hogy itt most nincsen bob, mert ugye vadonatúj kocsik, és nincsen semmilyen bob. Szóval, igen. De egyébként ez a sorrend, amit látsz, ez nem igaz, mert egyébként az Acura vezetett, nem is kicsit. Az a sorrend, amit látsz, az igaz? Hát az igaz, csak a 60-as... nem a tempó. Hát nem jó, hát nem a tempó jó. Igen, tehát a 24 órás az továbbra is távra játsszák, nem körülőre. Hát, ja. Mert ugye az Acurának voltak pár baja. Igazából csak ilyen apró pitei vannak. Itt a P3. Norma M30. Kuán. A kurva anyját annak az autónak. Ez férfias volt. Egy kalapszar, de legalább nem volt rajta TC. Olyan, mint az Opel. Tegnap volt... Vágyám.
mert még előtte azt ilyen füstöt a kurva élet van. Hát kipufogva némi korom, nem veszélyes. Fekete volt a faszinak az ujja, amikor belenyúlta volna a fekete festékes vödörbe körülbelül. Tehát akkor én le voltam ráállítva. Nem kell, mert hogy ez kisebb motor. Bár nem így van, mert hiába kis. Az övé azt mondja 4500 az enyém meg 6000-ig engedi forró. Miről beszélgetünk? Akkor szépen elmentünk. Kellett egy laza 25 km, míg fölmelegedett a motor. Utána azt mondta, na akkor uram, előttünk üres a tér. 4-esből 54 tessék visszakapcsolni másodikba, és akkor 4000-ig hadd szóljon. 4000-en tartottam körül. Még egy olyan 4-szer megcsináltam kb. Simult az a... Nem mondom. Utána nem volt dízel hangja. Maradjunk ennyibe. Jó Isuzu motor szereti. Egyszer meg... Egy hetes, ez jobb is húzó motor állítólag amúgy. Csak nekem lett amúgy a pufi hal. Nem. Nem. Gondolom, hogy odévittem a mikrofont. Hát... Az 1.7-es elvileg jobb, ugye, nekem ugye 1.2-esem. Hát baj vagy nem baj, figyelj most. Mondta egyszer megcsinálni vele, most én megcsinálom. Az főbb az, hogy túl sok benne az olaj. Max fölött bőven az olaj. Hát ez tele baj. És akkor is sok volt egyébként már, amikor elvittük. De az mondjuk lehet injektor befecskendező miatt is. Ami mi? Az, hogy több az olaj benne, mint amennyi kellene. Hogyha nem te töltötted úgymond túl, vagy szerelő vagy akár. Főnök. Erre azt mondom neked, hogy köszi. Azért, mert szerelőnél volt olaj. Azt mondta jó, csá, vidd. Szemben. Nem bízok szerelőkbe. Bassza, majd megcsinálja. Hát, vagy nem. Vagy nem, nem opció. Én is azt mondtam. Nálunk nem opció. Én Na is jó, azt de ott mondtam. van. 30-an laknak a faluba, bazd meg. Ott elkúrja az autószerelő, az másnapra már nem él. Harmadnap meg a fejfájára mehetsz húgyozni, bazd meg. Itt az nem játszik. Itt vagy nyugodtan Az a ilyen vagy nem, nyugat, bazd meg. ilyen nem játszik, öcsém. Nem tetszik valaki, bazd meg, először elásod, utána kérdezed meg. Kezdünk. Eléggé ilyen égett a szó. Menni megy rendesen, még kis kifújásom az telepfelé. Nál is pára van csak. Cserére. Azt nézd meg majd, hogyha elindítod az autót, és leveszed az olajtöltő sapkát, akkor vákuum van a motorban, vagy nyomás? Nyomás. Nekem például olyan, hogyha én leveszem az olajtöltő sapkát, nekem majdnem, hogy lefull az autó. Nekem túlnyomásom van. Akkor viszont azt kell megnézni, hogy mennyire. Tehát például a Fordban konkrétan olyan, hogy letekred a dolgot, és látod, hogy jön kifele belőle a füstgőz.
Kicsit inkább. Hopp, Porsche. Jaj, hát vagyok ott valami lassú. a hátulján ott nem Porsche volt vagyok jó. lassú. Eltörték a hátsó szárnyát. Nem? Nem. De az ott mozog, he. Nincsen meg neki a hátulja, hello. Ó! Valaki megnézte hátulról. Valaki bele... Új! Jaj, Nem, ez ő volt, he. főnök. Az ablaktörlő elromlott elől. Jó, igen. Szerintem most ez érdekli nagyon. Na, jó van. Ó, bazd meg, Tendi a kurva életbe. Nem optimális. Hát mondjuk leszakadni onnan nem fog semmi, mert leszakadt. Még jó lehet a légáramlás a hátsó kerék mögött. Pit now. Now, adunk egy új autót. Pit now for car, pit now. Ó, bazd meg. A masször gyerek azt mondta a Ferrari-nál, hogy nem prioritás Leclerc szerződés. Azt mondta. Gratulálni. Hát akkor csinálunk egy új. Porsche nem nyer ma. Biztos ez meg. Pilóta Mondjuk a szívó V8 csak nem döglik meg. Hát. Az ősrégi technológia az... Akkor régi volt, amikor gályukat megcsinálták, nem... Az a csoda, hogy nem nyomórudas, bazd meg. Nem az egyébként. Nem hiszem, azzal nem tudnak Annak azért komoly korlátai vannak. Hát összeszarnám magam, hogy nyomórudas V8-al menne a Cadillac, bazd meg. Hát eléggé posztolhatom. Ez az Nem őserő hiszem. amerikai V8 hangja. Persze, rugdossad, azt nyilván. De hát nem megy a helyére, gyerekek. Elől is van gond? Ja, persze. Hülye végigment a mezőn, hát Nem tudják rárakni a hátulját. rá kell rúgdos. Kell egy eleje is. Jó van, srácok. Szólni kell neki, hogy a betonfal mögé oda kell állni, azt akkor tolasson hátra. Akkor majd rámegy. Darabokban. Legalább szép tiszta az eleje most már. Mondom, Patika. kapod egy új autót, és akkor lehet tovább haladni. Hát várjál végre. Nem tudják És meg a fék kezdje el megunni magát. Nem, Ezt elkottázta. nem, ezt elkottázta, megcsúszott neki a hátulja, ennyi. Ablaktörlő. Remélhetőleg ma már nem esik. Aha, jó van. Igen. A faszér nem megy rá az a szar, vazd meg. Kellett a anyádnak lemenni a fübete mocs. Igen. Úgy, igen. Tudj rá neki. Igen. De nem megy. Nem megy. Fék meg mindjárt eldurran. Szépen nyugodtan. Hát igen, Tendi. Egyszer Nem, az összetör... Esztre. Pilóta Nem is csere... hiszem, hogy a Tendi. Pilóta De csere volt. Esztre volt ráírva. Ja. Ez meg nem jó. Duct még nem áll jól. Jó van. Vagy csak a kosz miatt van annyira Nem, ott az nincs rajta, szerintem. Persze, ez föl a... Na! Porsche ma nem Daytona Porsche-s. elszakad a
elvágja a karbonapneumatika csövet. Ja, hát na, elmondom neked, hogy előbb szakad, előbb törik le onnan a karbon. A pneuma. Most mi a fasz van, srácok? Basszeg, ez szét vannak esve. Már még késő van ám, már nem kapkor, de azt nem lehet mondani. Kedvetek dolgozni, vagy mi van? Kaptak béremelést, sztrájkolnak. Hát menjen, hát jó van. Én szerintem az a hátulja nincs rajta, de mindjárt kiderül. Szerintem rajta van, csak a kula miatt tudod. Mondjuk, Hát mi ott van? Nem mindegy. van egy centis hézak, bazd meg itt. Hogy a streambe mennyire nincsen infó, bazzeg, ez borzasztó. Nem tudom, mondjuk, ha odaülni az út szélére, akkor több infó lenne körülbelül. Se egy track map, se egy külső Semmi. kamerás replay, se egy interval, semmi bazd meg. De a manufaktúrereket azokat tudjuk, bazd meg orba szájba. Fantasztikus, kurvára érdekel. Bár érdekel, igen, az entry listen megnézed, ha kell. Főleg a LMP2. LMP2 manufaktúrer, igen, tehát ha érezted magad östegesnek. Rohadt hülyék, bazd meg. Feltételezem, hogy ott csak Oracle van. Látod? Minden normális LMP2-es bajnokságban csak orekával mennek. A 10-esbe kiül? Hogy az ki? Albuquerque. Van egy neve. Albuquerque. Kerke. Kukerke. Kerke. Papám, ezeket itt nem sok mindenkit ismerek ezek közül. Blomqvist az DTM-es volt, Westbrook az... A Blomqvist, Farfus, Vandergarde. A Henley az tudja, a faszom ki, Maxivier az a rával ment még. Grozson. Megy a Lambóval. A Lambónak meg hiperkárival. Az is geci, bazd meg, hát Estre. azon beszartam, bazd meg. Danival beszéltük, hogy a Audi ugye az F1 miatt úgy, ahogy van, pull the plugot húzott az LMDH-s projektjén. Pedig már majdnem megvolt az autó is, érted? Erre bejelentik rá 2 hónapra, hogy jön Lambó. Per kárba. Mit csinálnak? Nem adták át. Mit csinálnak? Nem bazd meg, hogy az Audinak a szarját átved, nem bazd meg, egy tök új autót építenek. Asza. Állok nullából. Kesek vagy tényleg, bazd meg. Én amúgy csak viccből mondtam, hogy nem adták át, én ironikus akartam lenni. Nem Nem adták gondoltam volna, hogy Nem tényleg adták ez. át. Nem, tényleg nem. Tényleg nem adták át. Tényleg nem adták át. Na még a Lapierre az is talán egy kicsit étken. Meg még valamennyire hát, mondjuk, hogy ismerős nevek. Meg a team. Iki. Pufi, nézzél majd Messindert. Ránéztem. Ja. Érted, és a drága, az konkrétan a top pickből matcheltünk. Azt mondja nekünk, hogy you matched with Ilona thanks to top pick.
Menjél Debrecenbe, bazd. Királne te Debre. Micsoda? Királne te. Most küldjem el. Nekem Jó, van, meg akkor elküldöm. De hogy van akkor? Ezt csinálnám Debrecenbe. Na. a bévadokkal. Rád és a fáj. A hetes. Nem mész be, nem mész be, te busz. Hoppá! Önök az ott upgrade-elték a Na, hátsó szárnyat. Upgrades, people. Upgrades. Mi az egy P3? Igen. Ez is olyan, mint a pálya nagy része döntött. Hozzátok fiúk a szketelő számladat. Popszege, csizé. Lapács, amit akarsz. Csabi, küldtem egy videót. Meg neked is, Dani. Itt ezzel mi történt, he? Rossz helyen vannak a dolgok, he? Nekem, Akkor hát, persze. hátja. Szavak viszik amúgy. Nem tudom, mi történik. Nem szóltak neki, hogy azt mondja, hogy be kell tóni hátra. Ott a megnyitás. Hű. Hello! Hello! Nem vagyunk útba, ugye? Hello! Körbeautózza. Ja, áll egy helybe. Hello, Azt hittem amúgy már, hogy ez döglött meg hirtelen. 0-1-es. Borda. Antod. Jó bírja egyelőre. Hát nagyobb volt nagy rájuk.
Van a tor. Jó asztom. Egyelőre az outing, amit gondolunk, az egyelőre Micsoda? ugye akarunk egy ilyen old school kart menni. Vagy májusban, vagy áprilisban. Aha. A fiatalember az nem nagyon rá úgy néz. Jó. Amit lát, azt mondta, hogy június vége. Na most, akkor van egy event, amit úgy hívnak, hogy Le Mans 24 órás. Az lesz a probléma, hogy nekünk abban a hónapban az lenne a második Le Mans 24. Annyira nem biztos, hogy szeretném. De mondjuk ott ellenben fixen lesz LMP2. Tudod neki, hogy ez nem erre van a pálya, hello.
nekem még etapoznom is kéne, bassza meg. Azt a 60-as rajtszámot, geci. Rakták, faszom.
Veletek is nagyon érdekes beszélgetni, amúgy tényleg. Tessék? Mondom, veletek is nagyon érdekes beszélgetni. Baszom a szárat, akkor dobjál föl egy témát, aztán a picsogja. Látod? Gokart. Nehezebb vagyok nála, és nem érek bele. Ha minden jól megy, akkor 7-én lesz egy ilyen endurance gokart verseny, amin tervezek részt venni. Jó, endurance 40 perc, amúgy meg 5 perc qualification. Akartál a 40 perc az endurance-nél is haragudjál, mert utána mondjuk az alakarod, azt szerintem nem tudom, te fogsz Az biztos. Igazából a leghosszabb ilyen verseny, amit toltam gokartba, az úgy volt, hogy 6 vagy 8 perc quali, és utána 12 perc versenyzés. Összesen durván ilyen 20 perc körül. Hát elmondom neked, duplájánál is többet hogy mész. elmondom neked, hogy éreztem a végére egy kicsit mindenemet. Igazából a hátamat féltem a legjobban, mert általában az szokott szarrá menni. Egy 8 perc után is érzem, hogy a hátam az halál. Ne viselj Úgy fel bordavédőt. lesz dagadva, hogy Viselj, mondod? viselj bordavédőt. Átadod. Borda védőt. Magaddal valami ízét. Párnázó picit. Abban, hogy az ülés Plusz súly. plusz súly, hát az meg most... Azért értem én, hogy azért a 40 percért azért minden, de hogy utána azért járni is kéne tudni. Tehát nem lenne rossz. Ne ilyen emberi dolgok csinálni. Ja, igen. Hmm. Súly mennyi? 3 deka? Hagyja békén. Darab szivacs valamit, hogy legalább magadat vág szét. Nézzek valamit, de nem tudom, hogy mi lenne a jó. Pláne egy 40 percnél azt számít, hogy ki milyen gyors top körbe, hanem ki mennyire tudja fenntartani a koncentrációját. Elkezdesz elfáradni, mert azzal küzdesz, hogy ne fájjon, akkor nem arra fogsz figyelni, hogy milyen kanyaréveket autózz be. Mert akkor 30. percnél meg fogsz halni. Ezt ki fogsz állni a picsába. Mert lassabb leszel. 2-3 másodperc akár. Egyszerűen nem arra figyelsz, hogy hova mész, vagy áll az autó alattad, hanem arra figyelsz, hogy ne halljál meg. Fájjon. Erre fogsz figyelni. És szerinted Gyere. szerinted valami ilyesmi Most jó az kéne legyen? eleve méret kell, hogy legyen, mert ha meg nem méret, akkor meg azért nem, akkor meg duplán szopod. Ja, persze, hát nézzük, hogy méretben legyen. De a Facebookon, mert nálam, és ez Már is. ugye ebben meleged lesz. És igaz. A kurva hamar ki fogsz. Kérdés, hogy mennyire engedi át a levegőt, mert akkor még a levegőt átengedi, akkor az annyira nem veszélyes, mert akkor még a menet cél az nem egyáltalán meg benne spontán.
Nagyon jó kérdés. Hát ugye ez azért kurva jó kérdés, mert ugye ezt most itt, hogy akkor űz vele össze, érted? Vagy másodszor, azt nem fogod tudni pontosan próbálni. Tehát BZ is ugye, amikor BZ gokartozott, az megvan a BZ, a lap timingból, Nem vágom. handikártos. Ott is valami, mit tudom én, mennyit teszteltek, amíg eljutottak oda, hogy azt mondta, hogy na most már így azért tud menni a izével, a rendes. Nem arról van szó, hogy most már meg azon ülésben maradjon végig, hanem az, hogy az autót hogy irányítsa honnan hova. Tehát ott ugye ezen megy, mert most egy gokárban mondjuk egy 8 percet lenyomni, az nem tud. 40 percen keresztül kapni, Megvan, én is mindig azzal küzdök, hogy az ülésben maradjak, mert én konkrétan nem vagyok egy nagy darab, viszont az ülés meg olyan, hogy nem töltöm ki teljesen. Szóval elrántom a kormányt jobbra, és érzem, hogy én meg ráttülök balra. ez az, Meg hogy hát nincsen ugye törzsizmot. De hülyé. Neki felül. Erősödik. jó, oké, és mibe kapaszkodsz? Kormányba? Mert mibe szeretnék kapni? Hát épp az, hogy nem kéne kapaszkodni. Ki kéne tölteni az ülés szépen, és nincsen problémád. Hát akkor meg bazd meg, vegyél akkor a... Most akkor kicsit azt mondom, vegyél ízét. Azt kell megnézni. Vegyél bordavédőt, azt rakod magadra, azt az jó. Ez élet. Uh-huh. Mert az azért az segít, ha mondjuk, ha mondjuk teszem azt, borulás van, vagy valami crash van, az ülés, hogy az ülésbe, akkor az megüt. És az meg fog ütni a bordáidat, papa. Vágom, Eltöri, mint nehogy a azt hitt, szemét. hogy Tehát a nem kaptam már. fémülés az úgy eltöri a bordádat, mint csak úgy lesel, aztán átszúrja a Nem tűrődet, fém aztán ott mondjuk, el is nem vérzel a picsába. műanyag. Az nem nem játék. Hát épp egy csávokán mesélt, aki ott dolgozik, hogy várj, backstory. Itt ezek elektromos gokartok, amúgy, és olyan, hogy van a normal, az adult session, ami kicsit ilyen lebutított módba fut, tehát ilyen kb. 70% teljesítménnyel megy. Relatíve jól halad úgyis a gokart, de van a VMAX session, ami drágább nyilván, de viszont akkor ilyen flat out. Az tényleg olyan, hogy ilyen 70 km/h sebességeket elér a gokart. Van egy kis sikán, hogy pont jössz lefele, tehát lejtő, ugye, mert van egy ilyen lejtős része, és talán meg egy sikán. Hát ott nagyon keményet lehet neki csapódni a falnak. Csávokám ott tört el a bordáját. Hát Uj. Már küldök egy
Ezt így meg tud nyitni. Kiderül? Ezt elküldöm neked is, ha érdekel. Tehát az, hogy kesztyű nélkül megy, az mondjuk ez egy elég nagyság. Kis kesztyű. Ez a pálya amúgy. Nem rossz. Na jó van. Meg kéne mozdulni. Azt mondja. Hello. Kormány. Geci. Hát ez érdekes volt. Ja, hogy ez a szar, ez hang nélkül megy órák óta. Miért nem szóltok? Mi? Micsoda? Streamen. Hát én honnan tudjam? Na jó van, mindegy.